Komárom-Esztergom vármegyében, Tatabánya szívében található kollégiumunk. Ideális otthon a tanulók számára, akik a város különböző oktatási intézményeibe járnak. A kollégium központi elhelyezkedése miatt könnyen megközelíthető, mind tömegközlekedéssel, mind gyalogosan. Kollégiumunk középiskolás fiatalokat vár, akik távolabbról érkeznek városunkba tanulni. Szakiskolások, technikumok tanulói, gimnazisták választják intézményünket, akik nem csak lakhatást, hanem támogató közösséget is keresnek. Az épület modern és otthonos környezetet biztosít. Tágas kétágyas szobákkal, a szobákhoz tartozó fürdőszobával, gardróbszobával vagy gardróbszekrényekkel felszerelve. A lakók minden igényét kielégíti az épület. Minden emeleten társalgó, tanulószoba, teakonyha, mosókonyha áll rendelkezésére diákjainknak. Ezeken kívül könyvtár, konditerem, informatikaterem, közös ebédlő, amely kiválóan alkalmas a közösségi rendezvények lebonyolításához is, diákönkormányzati helység, aula, ahol diákjaink esténként közös beszélgetéseket, közös játékokat vihetnek végbe. A kollégiumhoz tartozik egy udvar is, amely szintén tágas és rendezett, helyet biztosít a sportoláshoz, szabadtéri programokhoz. Intézményünkben nagyon fontos szerepet tölt be a 24 órás portaszolgálat, amely biztonságot nyújt diákjaink és nevelőink számára. A kollégium egész évben színes programokkal várja diákjait. Hagyományos rendezvényeink az elsősök avatója, diáknap, Mikulásnap, karácsony, farsang, nőnap, ballagás és a hagyományos tanévvégi bográcsozás. A tatabányai kollégium nem csak egy hely, ahol lakni lehet, hanem egy közösség, ahol barátságok és élmények születnek. Várunk mindenkit szeretettel, aki egy inspiráló környezetre vágyik tanulmányai alatt. Gyere és tapasztald meg, milyen egy igazán összetartó közösség részének lenni. Várunk szeretettel!